Hát itt az út vége, sajnos nem tudunk beállni az egyes Olinába, mert az utat jelen pillanatban éppen a Várkapas használja teljes mértékben. Igen, mert igen, megpróbálom mutatni, ide ez itt csak a bejárat lenne, ez a kis kapu, amit előbb is megpróbáltam megmutatni, tehát nagyjából olyan rohadt jól néz ki, Ibolyának is nagyon tetszik, és azt mondja, hogy nagyjából egészéből teljesen. Hogy jöttünk be hasonlítva? Megpróbálom. Itt látszik a lánc. Ez volt itt a majdnem idáig levezető történet. Itt látszik, itt vannak a botok. Ez a fehér, ez nem fehér kövek, hanem ez még a hónak a maradványa. És azon a drótkötére jöttünk le. Gyakorlatilag semmi hely nem volt, ahol lépünk, úgyhogy a hason csúszva a Szergej Bubka alapján hasonlóan bukó stílusban nyomottuk le. És hát most ott fogunk visszamenni, mert az útnak nincs tovább.